egy olyan 10 kilométerre vagyunk a megyeszékhelytől, Sepsiszentgyörgytől, Régy község mellett, amelynek a legfőbb turisztikai látnivalója nem más, mint a nevét viselő Rétyi nyír. Tulajdonképpen egy homokbuckás és homokdűnés területen vagyunk, ahol mind a szélerózió által felkapott és később lerakott homok van. És ebbe a finom homokba alulról a nagyon közel lévő freátikus vízréteg felemelkedett, és azok a növények, amelyek itt a jégkorszak után megmaradtak, mert ezek a nyírek is nem csak Oroszország tájait teszik szépé, hanem ez egy tundrai növény tulajdonképpen. Ezek itt megmaradtak azért, mert megmaradt a hideg levegő, megmaradt az a finom homok, amiből táplálkoznak, és ami alatt a gyökereik benne vannak tulajdonképpen a freátikus vízvétekben. Olyan ez a faféle, a betula, a fehér nyír, amelyikhez, ha kidől, sem szabad hozzányúlni. Mikor gazdagabb volt ez a vidék vízbe, akkor a homokdűnék és buckák között a mélyebb részeken kis tavacskák jelentek meg, és ezekben a tavakban otthonra leltek azok a tundrai növények, mert a pleisztocén után itt egy tundrai éghajlat uralkodott az északi féltekén, olyan növények, többek között a rovarevő drozéra fajták például, a tőzegeper, megmaradtak itt, mint maradvány növények, reliktum növények, a fákkal együtt, az alacsony kicsi növényecskék is egy országosan védett területnek van nyilvánítva. Az elmúlt mondjuk 100 esztendő alatt sajnos nem ügyelt a környékbeli ember sem erre a természeti értékre. A freátikus vízréteg leapadt, lassacskán úgy visszahúzódott a nyír is, hogy itt a főút melletti részben van a legtöbb nyír. Tulajdonképpen pusztulóban van a Rétyi nyír is. A Rétyi nyír közelében több turisztikai értékkel bíró látnivaló van. Az egyik a Rétyi mesterséges tó. Itt a nyírnek a szélén ezt a tavat részben a Fekete ügyből, részben pedig a mellette lévő kisebb tavat az Egerpataki erdei patak vizéből táplálták és hozták létre, mert a megyénk eléggé szegény a nyári és téli vízisportoknak a helyszínében. A legfontosabb látnivaló a milleniumi emlékerdő, ezt 1896-ban Magyarország ezredéves fennállásának a tiszteletére telepítették az erdőt, de nem csak itt Rétyen, hanem a történelmi Magyarország területén minden faluba a milleniumi erdő szélén a főút mellett van egy egész alakos szobra a brassói 24-es magyar királyi gyalogezred katonájának. Szent Iván Laborfalván lakott egy malomtulajdonos, aki fiatalon, akárcsak az én édesapám is, az első világháborúba 16-17 évesen behívták a monarchia katonájának. Ez a hadosztály tulajdonképpen kikerült Galíciába,
Galíciába az oroszok megtámadták, fele elpusztult, és akkor a magyar hadvezetés azt a parancsot adta, hogy a 24-es gyalogezred megmaradott katonáit vigyék be az olasz frontra, az első világháborúba, és bevitték őket a Pósikságára, részt vettek a Piavéi ütközetbe, ahol a második társaságnak is felinél több elpusztult. És utána pedig központi parancsra hazaengedték ezeket a székely fiúkat. Ennek az emlékére, hogy ő is az első világháború, a 24-es gyalogezred katonája volt, ezt a szobrot, emlékszobrot ide állította. Sajnálom azt, hogy a szobrot nem évelő virágok, kardvirágok, bazsarózsák veszik körül, amit a rétyi református ifjúság lányai gondoznának minden évben, hanem lehet jobb az avar, a zöld avar veszi körül. Nem érdemeltek a 24-esek ennyi év után virágot.